csillada a senki fiáról. Mint nagy kalap borult reám a kék ég, és hű barátom egy akadt a könny. Rakott állak között kivert az éjség, s halára fásztam rőt kályhág előtt. Amerre nyúltam, csak cserepek hultak, s a szájam széléig áradt már a sár. Utam mellett a rózsák elpusztultak, s leheletemtől megfakult a nyár. Csodálom szinte már a napvilágot, hogy néha még rongyos vállamra süt. Én, ki megjártam mind a hat világot, megáldva és leköpve mindenütt. Fagyos mezőkön birkóztam a széllel, ruhám csupán egy fügefa levér. Mi sem tisztább számomra, mint az éjjel, mi sem sötétebb néked, mint a tér. A matrózkocsmák mélyén felzokogtam, ahogy a temetőkben nevetek. Enyém csak az, amit sárba dobtam, s mindent megöltem, amit szeretek. Fehér derével lángveres hajamra, s halántékomra már az ősz feküdt. S így megyek, fütyülve, egymagamban, megáldva és leköpve mindenütt. A győzteség fektette rám a sátrát, a harmadtól kék lett a hangló. S így kergettem Istent, aki hátrált, s a jövendőt, amely az otthonom. A hegytetőkön órákig pihentem, s megbámultam az izzadt kőtörőt, de dómok mellett fütyülve mentem, s kinevettem a cifra püspököt. S ezért csak csók és korbács hullott árva testemre, mely oly egyformán feküdt csipkés párnák között és utcasárban, megállva és leköpve mindent. S már nincs hazám, borom, se feleségem, és lábaim között a szél fütyül, lesz még pénzem, és biztosan remélem, hogy egy nap nékem még ugyan sikerül. Ha meguntam, hogy aranytálból éljek, a palotákat megint ott hagyom. Hasamért kánkánt járnak már a férgek, és valahol az őszi avaron egy vén tövis bokor aljában, amelyre csak egy rossz csillag sanda fényesült, maradok egyszer François Villon, fekve, megáldva és leköpve